Tisztelt miniszterelnök úr, a szabadságról és a polgári politikáról szeretnék kérdezni. Arról, hogy szabadságot vagy alávetettséget kínálja a népnek. Azt szeretném kideríteni, hogy Magyarországot nyugatos, polgári demokráciává vagy keleties, tekintéllyel országgá kívánja formálni. Sok évvel ezelőtt ön még hitt a polgári Magyarország eszményében. Olyan országról beszélt, melynek polgárai mernek, tudnak, akarnak dolgozni és tanulni, önmagukért, családjukért, nemzetükért felelősséget vádolni. A jövőt építő öngondoskodást, a nyugdíjmegtakarítást én polgári erénynek tartom. Ön a nyugdíjrendszer mostani erőszakos államosításával rombolja ezeket az erényeket, rombolja a polgári Magyarországot. Miniszterelnök úr, ön most új alkotmányt is kíván adni az országnak. Azt állítja, hogy a forradalom felhatalmazta önt erre. Szerintem ez hazugság. De a kettőnk közötti vita könnyen eldönthető. Ha ön hisz a népben, és ha ön azt gondolja, hogy a nép még mindig hihet önben, akkor azt kérem, adja meg a népnek a döntésjogát. Szabadságot kérek a népnek, hogy dönthessen sorsáról. Dönthessen a nyugdíjáról, dönthessen alkotmányáról, dönthessen a polgári Magyarországról. Elnök úr, kérdezem, hogy mire kívánja használni a néptől megszerzett felhatalmazást? Zsarolásra vagy szolgálatra? Ha szolgálatra, akkor engedje, hogy döntsön a nép. Dönthessen személyes sorsáról, nyugdíjáról, és dönthessen országának alaptörvényéről, az alkotmányról. Miniszterelnök úr, miért fél saját népétől, miért fél a polgári Magyarországtól? Köszönöm szépen! Válaszadásra megadom a szót 2 percben Orbán Viktor miniszterelnök úrnak. Köszönöm, elnök úr, tisztelt képviselőtársaim! Ősi igazság, az beszél félelemről, aki fél. Megértem, hogy az MSZP egyes képviselőinek komoly és személyes problémát jelent a félelem. Ezt úgy hívják, elszámoltatás, és elszámoltatástól való félelem. De a választók döntöttek, 8 év kudarcainak, bűneinek és hazugságainak politikai felelőseit meg kell nevezni, el kell számoltatni. Akkor is, ha ez önöknek, az érintetteknek komoly probléma. Én értem önöket, nehéz lehet hozzászokni, 8 évig semmiért nem kellett felelősséget vállalni, mindent meg lehetett tenni következmények nélkül. Azonban a magyar választók úgy döntöttek, hogy más világban szeretnének élni. Más világ, új szabályok, a felelősség alól nem lehet kibújni. Ezért is szükség van az új alkotmányra. Akik nem akarnak új alkotmányt, valójában azt a korszakot akarják visszahozni, amelyben visszatudtak élni a hatalommal. Ez az országház, tisztelt hölgyeim és uraim, én megértem, hogy mindenkinek a maga személyes problémája a legfontosabb, önöknek például a saját személyes félelmük. De ez a hely nem a személyes problémák megtárgyalásának és megoldásának helye. Ez az országháza, itt a köz érdekében kell a munkát végeznünk, és ezt senki sem akaszthatja meg a saját személyes félelmeivel. Az új alkotmány pedig a hatályos szabályok szerint, a magyar parlamentáris hagyományok szellemében és a legjobb alkotmányos szokásainkat követve itt az országgyűlésben fogjuk megalkotni. Köszönöm megtisztelő figyelmüket! Egy perces viszontválasz illeti meg Gyurcsány Ferenc képviselő urat. Miniszterelnök úr, a fenyegetés ebben az esetben nem jó tanácsadó. Ha ön azt gondolja, hogy elszámoltatást emlegetve el fogja venni az erejét azoknak, köztük nekünk, akik az önök szemében él, és az ön szemében él, és azt mondja, erre nem adtunk felhatalmazást, akkor ön téved, miniszterelnök úr. Miniszterelnök úr, ön ellopja 3 millió embernek a pénzét, és ön erre büszke. Én az ön helyében szégyelném magamat. Miniszterelnök úr, ön úgy kíván új alkotmányt adni az országnak, hogy nem meri megkérdezni az ország népét, hogy vajon akarjátok-e azt az alkotmányt, amelyet én ajánlok nektek. Ha ön demokrata, ha ön tisztességes ember,
Ha önt érdekli, hogy mit gondol a nép az ön alkotmányáról, akkor ne fenyegessen, sem bennünket, sem mást, hanem álljon a nép elé és mondja azt, ajánlatom van az ország alkotmányára, és kérem a nép, az Isten adta nép támogatását. Ne bujdokoljon, ne féljen, ne legyen gyáva, és főleg ne legyen tolvaj. Köszönöm szépen! Ugyancsak 1 perces viszontválasz Orbán Viktor miniszterelnök úr számára. Tisztelt képviselőtársaim, engedjék meg, hogy azt mondjak, hogy tisztesség ügyében nem kérünk kioktatást az MSZP-től. Különösen nem a volt miniszterelnöktől. Kétség kívül igaz, hogy önök nem adtak nekünk felhatalmazást alkotmányozásra, mert nem ránk szavaztak. Egyébként az alkotmányozás kérdését önök tették a választás második fordulójának kulcskérdésévé. Fogadják el a döntést, tisztelt hölgyeim és uraim. Ami a bátorság dolgát illeti, én megértem, hogy önök bátor emberek. Elég bátrak voltak, hogy kardlapoztassanak, emberekre vadásszanak gumilövedékkel, kilőjék ártatlan tüntetőknek a szemét. Elég bátrak voltak, hogy meghamisítsák a költségvetést, hogy orránál fogva vezessék az egész országot. Önök elég bátrak voltak, hogy hazudjanak este, délben, meg este, és elég bátrak voltak ahhoz, hogy feje búbjáig eladósítsák az országot. Mi ebből a bátorságból nem kérünk, nekünk ilyen nincs is. Mi csak egyszerűen kijavítjuk az önök hibáit, eltakarítjuk a romokat, és megújítjuk Magyarországot. Köszönöm, megtisztelő figyelmet!